A helyes fatálásnál fontos, hogy a falakat jó szellőző helyen legyen. A levegőnek a fahasábok között áramolnia kell. Ma már alacsony áron beszerezhető nedvességtartalmat mérő készülék. Használata célszerű. A fűtéshez az optimális nedvességtartalom 15-20% között van. A nedves fának magas a károsanyag kibocsátása, indokolatlanul szennyezi a környezetet, illetve a szomszédokat. A nedves fa rengeteg hőt elvon az égéstől, használata lényegesen emeli a fűtési költségeket. A kiáramló szennyezőanyag károsítja a tüzelőberendezést és a kémierendszert is. A tüzelőberendezés nem szemétégető kemence. Tüzelni mindenki tud, de okosan már nem egyszerű. Ezt többnyire tanulnunk kell. Begyújtásnál állítsa maximumra a levegőbe áramlás szabályzó kallantyút. Alulra helyezzen nagyobb hasábfákat, majd arra kisebb léceket. Gyújtsa be a tüzet. Amennyiben az egész fa mennyiség begyulladt, úgy a használati utasítás szerint vegyen vissza a levegő beáramlásából, ilyenkor kisebb lánkon lassabban fog égni a tűz. Ha leégett a falakat, helyezzen a parázsra a fahasábokat. Ne dobja be a fahasábot, mert sérülhet a tűztér falazata. Ha a berendezés gyártója engedi, fabriket is használható. Tárolja a hamut nem éghető edényben, mert az továbbra is veszélyes.